Most kívánok. Jó reggelt, szevasztok. Majdnem megnyomtam a gombot. Hello. Várj, akkor ezt középre teszem, Jani. Igen, basszus. Nem megy ez, Jani. Nem. Nem megy ez. De kell vezessünk egy ilyen plusz töltőt. Nem fog látszani itt kábel, ameddig én lélegzem. Ebben biztos lehet. Azt gondolkozom, tehát hogy... kifúrtuk az asztalt, hogy ne látszódjon az óra kábele, bazd meg. Érted? Kár, hogy szeretném megmutatni nektek a Macintost. Tehát ez itt egy megnyitott ablak. Every morning. Ez a legjobb rendszer. Ez a cucc nem, hogy annyit ér meg, amennyibe kerül, kétszer annyit. Csak mondom. Ah, anyám. Ennyi. Dead. Srácok, reméljük, hogy itt vagytok velünk. Hello. Full dead. Érted? Full dead. Igen. De ne. Gondolkozz úgy, mint egy Apple-ös. Mint az Apple fórumokon. Biztos, hogy a te készülék erre az. Egész biztos, valamit rosszul nyomtál. Rosszul nyomtál. Nem köszöntél neki reggel. Tehát reggel nem köszöntél, amikor megérkeztél. Nézd, milyen magányos az a kurzor. Én látom. És ennyi. A feketeségben ott lebeg. Ennyi. Ez a full dead, nézd meg. Ennyi. És amúgy minden okés. Minden okés? Jani, azt akarod, hogy ezzel bántsalak? Ez a vágyod? Ezt szeretnéd, bazzeg? Hogy minden okés. Az én hibám volt. A te hibám volt. Mi történt? Nem tudom. Nem tudom megmondani? Nem tudom, de egész biztos, hogy Pisti hibája volt. Túllendült a viccesen ez már. Az az igazság. Én úgy érzem. Legalábbis. De na mindegy, én nem tudok erre mit mondani. Én azt gondolom, hogy egyébként az alapvetően Apple tulajok, nekem is ugye, én a márkát úgymond, tehát nem azt mondom, de én vagyok az a fajta Apple felhasználó, aki azt mondja, hogy használja, uh-huh. Elég nehezen tudna váltani, de nem feltétlenül szereti. De ez egy olyan kapcsolat igazából, úgymond a márkával, ami ilyen egyedi. Nekem nagyon sok időm volt erre. Mm-hmm. Mélyebben is beleláttam, mint kellett volna. Úgyhogy ez van. Úgyhogy nyugodtan elkönyvelhetitek magatokba, hogy azért nem vesztek ilyeneket, mert szar. És akkor ezzel könnyebb lesz mindenkinek. Igen. Nem? Egyébként... igen. Szóval az ember azt hiszi, ez egy általános dolog, erről is beszéltünk már itt a... Happy Hour-ben az ember azt hiszi, hogy ha valami drága, az jó. Ez alapvetően igaz. Uh-huh. De nem úgy jó, ahogy az embernek nagy része gondolja. Ja. Hát az Apple termékekre is igaz ez valamilyen szinten. Ja, igen. Nekem önmagában nincsen gondom az Apple-lel. Persze, hogy nincs. Senkinek nincs, Jani. Mint olyan. Meg én is már nagyon régen megszoktam, meg a családban is nagyon sok mindenkinek van. De a tény is való, hogy ezekkel is van a problémák. Ja. Hát ez ilyen. De ezt szögezzük le. Az Apple-el nincs probléma, az Apple-nek van néha problémája velünk. Ennyi. Valószínűleg ennyi. És olyankor interferenciák jönnek létre. Nem okés. Interferenciák jönnek létre. Én megmondom őszintén, hogy az összes létező Apple-ös témájú topiknál én gyakorlatilag így amennyit nézek ilyeneket nagy ritkán, a felén röhögök, a felén sírok. Igazából azt kell, hogy mondjam, vannak emberek, akik nagyon ignoránsak az Apple-el szembe, ők szerintem még mindig a top legviccesebb emberekben vannak egyébként az interneten. De megmondom őszintén, hogy mi egyébként, szerintem ezt mind a kettőnkre mondhatjuk, akármennyire is nem úgy tűnhet, de alapvetően a munkára középpontjában annak, hogy a gépeket miért használjuk. Ja, ez 100%. Nem egy ilyen személyes használat. Egyébként a telefon is, azt kell, hogy mondjam, főleg, hát igen, veszed. Jó, mondjuk az összes ilyen social app kb. A legjobb az iPhone-on. Jani, de én tanulom azt, hogy legyek PC az emberekkel, neked tech PC-nek kell lenni, bazzeg, tehát ilyet ne mondjál! Hát, ettől függetlenül ez az igazság. Hogy iOS-en a social appok, iOS-en a... Megmondtam már, ez egy veszélyes téma, Jani, mert ilyenkor az én nevemben is beszélsz, és én ezzel nem vagyok hajlandó egyet érteni ezzel. Hát akkor mondd. Vagyis nem arról van szó, hogy nem értek egyet, dehogy nem. Ja? Azzal nem értek egyet, hogy mondod. Ja, értem. Érted? Ilyen nincsen. Tehát őszinte vagy az interneten, te hülye vagy. De nem, egyébként őszintén szólva, hát persze mind a két platformon lehet használni. Androidra lehet használni social appot, én nem tudom, nem hiszem. Ez kell hozzám, hogy krak. Nem az iOS. Viccelek. Na jó, most már ezt így elkövettük. Szólhat ez a műsor arról is, hogy próbáljuk megmagyarázni, hogy értette, Jani. Nem, felesleges. Viszont egyetértek tényleg, hogy tehát a MacBookok az egyértelműen csak a munka miatt van, srácok. Ugye most már 99,99999%-ban
Final Cut Pro-t használunk vágáshoz, ezért is a MacBook, meg mert amúgy tényleg dolgozni nagyon jó rajta. Minden másra pedig ott a PC. Én nem tudom, maradok akkor én is ugyanennél, vagyis nem ugyanennél, hanem a kezdeti dolognál, igen, hogy munkára használjuk, és amiatt használunk inkább Mac-et. Nem tudom, engem kevésbé szeret az Apple így nap, mint nap, de megoldható a gond. Mint olyan. Hát mindennel van probléma, persze. Igen. De én nem azt mondom, hogy a Windows-os gépekkel nem volt probléma, csak ugye, amikor az ember azért vált úgymond egy másik operációs rendszerre, hogy, hát igen, a munkában úgy értem, mert eddig ugye a melóban nagyon sokáig Windows-t használtunk, hogy kevesebb legyen a probléma, azért látszik, hogy ott is vannak. Dislex, igen, én is, amikor én vágok, akkor én is meg kell vágok, igen. Igen. Igen, ezt meg kell mondjam, hogy egyébként a videóvágás alapvetően tényleg jobban működik, és hogy is mondjam, főleg a playback élmény, tehát ahogy visszatudod, tehát amikor a rendesen a vágott anyagot még mielőtt kirendereled, ahogy visszatudod nézni, az egy sokkal gördülékenyebb valami, és nekünk egyébként megmondom őszintén, hogy ez számított a legjobban. De ez van, tehát emiatt használjuk ezeket a dolgokat. Ja. De tényleg, de nagyon idegesítő volt az, amikor vágtunk, és így 5 másodpercenként elkezdett szaggatni a kép, amit nem értettünk, hogy miért, egy ilyen full high-end procis gépen, és hát átlátottunk egy ilyen laptopra, és ezt meg le tudja játszani, tehát vicc. Egy sokkal gyengébb hardware. A Premiere-rel sok ilyen problémánk volt, főleg a nagy adatsűrűségű videóanyagoknál, hogy őszinte legyek, ott volt nagyon nagy probléma, például a gameplaynél. Ott az nagyon problémás egyébként. Nem mintha mondjuk meg kell, azzal se lenne gond, de alapvetően egyébként például a Blackmagic-nek a 4K-s anyagát visszanézni egy jóval drágább PC-n nem tudtuk. Igen. Úgyhogy ez van. Ez a vicc. Igen. Ez van. Viszont, na mindegy. Tehát ezek ilyen dolgok. Én tudom, hogy ez kevésbé érdekes, bár ugye sokan gondolkodnak rajta, hogy belekezdjenek mondjuk a mi szakmánkba, és ilyenkor mindig kérdezik, hogy mit használjanak, ami jól esik. Persze. Igazából. Itt főleg ilyen optimalizálásról van szó, mármint olyan szempontból a mi részünkről, hogy a renderidők miatt, meg maga a vágással töltött szopás miatt érdemes úgymond váltani. Igen. De például, hogyha más szoftverhez hozzászoktok, tehát például most már a DaVinci Resolve, az például egy olyan szinten van, ami egyszerűen hihetetlen, főleg, hogy egy ingyenes szoftver. És az Windows-on is egyébként sokkal-sokkal jobb teljesítmény nyújt, mint egy Premiere már. Csak hozzá kell ahhoz is szokni. De ja. Ugyanakkor hozzátartozik a témához, hogyha valakit még esetleg érdekel, ha valaki Premiere-t használ, main, tehát Premiere-ben vág, az ne váltson Mac-re. Nem. Az ugyanaz. Az rosszabb Mac-en, mint Windows-on. Igen, tehát szoftvert is kell váltani, hogyha igen, valaki Mac-et szeretne. Tehát ez egy ilyen dolog, hogy tehát a Final Cut miatt váltsatok Mac-re, hogyha videóvágás miatt akartok váltani. Ez van. Illetve egyébként, hogyha Adobe szoftverről van szó, ott a Photoshop, ott annak sokkal jobban megszupportja. És az nagyon jól működik Mac-en. A legtöbb fotós ugye Mac-en használja a Photoshopot. Ennek több oka is van egyébként, hogy miért. Előnyére válik néhány funkció egyébként egy olyan embernek, aki ezzel foglalkozik. Ez van. Na mindegy, szakadjunk le, hogyha már így indítottunk, hogy a megveszt. Srácok, mindenki sajátjának érez minden terméket. Be kell védenünk, ami a sajátunk. Erre már sokat beszéltünk. Ez van. De azért most objektíven beszéltünk róla, és amúgy ennyi, ez az igazság. Mármint melyik részéről? Hát, a hibáiról? Hát a hibáiról. Persze. És meg hogy mi a jó benne. Igen. Igen, na mindegy, mondom, én megmondom őszintén, hogyha az a kérdés, hogy valaki most akar venni magának egy laptopot, internetezésre, film. Jó, mert én már jobban unom magam egyébként, mint ahogy mások unnak engem. Tehát mikor már tényleg 4000-ére mondod el, hogy egy ember mire használ egy laptopot játékon kívül, tehát tudjuk már le ennyivel, hogy nem játékra. Igen. Jó? Meg kell venni elég, nem játékra, meg nem munkára akar venni egy laptopot, az egy kicsit luxus, mert az általában azért dönt a Mac mellett, mert rajta van a logó.
és így menőbe a Starbucksban inni a kávét. Igen. Ebből, ebből a szempontból nem örülök neki, hogy lett Debrecenben, mert most megjelennek itt is ezek az arcok. Már most, én tegnap is voltam, és láttam. Láttad? Mert eddig ők el voltak tűnve, és az ilyetem azon részein ültek, ahol azt hitték, hogy látszanak. Más kávézóba ültek amúgy. Igen. De igen, igen. Ne, azért lehet, ide, nem tudom. Nem Frejbe tudom. Ott nyomták, vagy és, de amúgy viccen kívül tényleg megjelentek itt Debrecenben is a Macintosos, Starbucksos emberkék. És van, aki képes, srácok, beszarok, van, aki képes használtan beszerezni a régi meket, mert azon világít. Igen, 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 az nagyon szeretem én is. Basztatok már ilyet, de most komolyan. Tehát hogy lehet valaki ennyire egy fasz? Nincsen szebb szó erre, bazd meg. Érted? Nincsen szebb szó. Tehát bazzeg, rendesen van olyan gyökér, aki képes 2011-es, 12-es MacBookot megvenni, ami sokkal rosszabb, és érted, egy elavult hardvert, azért, mert ez a világító logó. Ez a mostani nem, én nem tudom, mi van ezzel a márkával. Na mindegy, szóval vannak ilyen emberek, ezt tudni kell. Ők a felhasználók. Ők a felhasználók. Sajnos még mindig másképpen működik ennek a márkának a fogadtatása, illetve a felhasználása, mint külföldön. Tehát míg külföldön egy használati eszköz még mindig, ez a termék, és valóban azt kell, hogy mondjam, hogy mint használati eszköz, az emberek ragaszkodnak is hozzá nagyon sok éven keresztül, mert egy terméket használnak. Itthon csak státuszszimbólum azok között, akik nem munkára használják. Azért, mert igazából, ha belegondolsz, meggyőződésből, nem tudom, de általában azért vesz valaki meket, mert annyira, hogy tehát gyakorlatilag tehát próbálja megdugni a saját iPhone-ját, érted? De nem tudja. Úgyhogy vesz mellé egy meket, mert úgy... Mert még a dupla Apple. Jövő hónapban megveszem az órát is. Utána meg az iPad-et. Mindenem Sony. És kirakom egy asztalra mindent. Mondom, ez megint igen, a mindenem igen, Sony. Igen, ez az a mindenem Sony. Az összes, a kocsi is Sony. Ura, egyébként tényleg teljesen igaz, amit mondasz, mert itthon valahogy nagyon nagy a gap a felszólalók között. Tehát vannak azok, akik tényleg munkára használják, és megveszik a leges-leges legdrágább Mac-eket, és ők tényleg dolgoznak rajta, és utána pedig van egy ilyen szakadék, és vannak azok, akik megveszik a legolcsóbb Mac-et, hogy megveszik a 12-es MacBookot, érted? Aminél erősebb, az iPad. Az igen. Hát meg az iPhone is szerintem. Persze. Tehát így van benne egy 1,2 GHz-es kis proci. Így van, igen, ezek. Egyébként visszatérve erre, amit mondtál, hogy munkára megveszik a legdrágább Mac-et, igazából, ha nagyon belegondolsz, munkára nagyon nem is tudsz mást. Nem. Tehát ott, hogyha nézed a kategóriákat, az meg ki a faszom akar. Én nem is értem, hogy a MacBook Pro-k, meg az iMac-ek között minek van i3-as opció. Nem, azt én sem tehát, értem. Így mi a fasznak van egyáltalán? Azt nem értem. Na mindegy. Ki az, aki tényleg hazamegy, és így az iMac-én, a 22 szolos i3-as iMac-én akar YouTube videókat nézni. Figyelj, nagyon király. Tudod, mi a király? Csak így hát, oda megyek, érted, felébred, mert megismer. De, na mindegy. Nem. Na, szóval vannak olyan termékkategóriák az Apple-nél, ami annyira látszik, hogy az ilyen, tényleg ilyen teljesen elvakult embereknek vannak. Engem. Na mindegy, ne menjünk ebbe bele. Sajnos egyébként, hogy ennek a márkának a megítélése a közvéleményben, főleg itt Magyarországon, mert ugye nagyon negatívan állnak nagyon sokan a márkához, az ára miatt, stb. Az egyébként a legtöbb esetben a felhasználók miatt van. Ja. Tehát az kelt igazából egy ellenszenvet nagyon sok emberben, nem is feltétlenül a termék maga, hanem azok, akik használják. Ja, hogy akik használják. Igen. És azért utálom a Honda Civic-et, mert szar. Ja, de amúgy tényleg olyan furas rácok, tehát ez máshol ez egy ilyen Apple terméket megállt valaki az utcán, és így, mint a ránéz, és így annyit látni, egy kocsi. Vagy fel se ismeri, igen. Vagy fel se ismeri, az, hogy nem... Itthon ez még mindig olyan fura. Igen. És én ezt sajnálom egyébként, hogy az emberek képtelenek voltak ilyen sok év alatt kinőni ebből, bár az hozzá kell tennem, hogy az Apple-nek egyébként ez egy szempontja is. Tehát, hogy mondjam, tehát ők építenek is erre, hogy ez egy luxus dolog legyen. Igen. Tehát nem hiába van az, srácok, mikor például az Apple Watch-ot bejelentették, hogy olyan szígyártók voltak ott a keynote-on, mint a Hermes, meg ezek. Tehát most érted? Tehát olyan szíjakkal mutatták be az Apple Watch-ot, mint opció, amik drágábbak, mint az óra. Érted? És így azért, mert ők ezt képviselik, és erre rá is játszanak. Ez tényszerű.
Ez tényszerű. Erre játszanak rá, meg a munkára. Tehát egyébként, hogyha megnézitek, megnéztek egy keynote-ot például az Apple-t, akkor látjátok azt, hogy igazából a marketing középpontjában az átlag felhasználó áll, akinek ugye megkönnyíti az életét, és varázslatosra teszi a mindennapjait a márka. Meg van egy szegmens, amiben megmutatják azt, hogy a Final Cut-ot meg a Photoshop-ot hogy lehet normálisan használni ezeken az eszközökön, és ennyi. Ja. És ennyi. Igen. Igen, de egyébként ez látszik is, hogy például, hogy munkára igazából melyik PC-són látsz így igazából ilyen nagyon komolyan mutogatni bármelyik gyártót. Tehát egyedül az Nvidia az AI-jal mutogat. Érted? Igen, meg mostanában a Microsoft. Microsoft? A Surface. Mi is ez a... Az a nagy Surface. Igen, tudom. Hát igen, az a termékcsoport, a Surface csoport. Ez... Igen. Az... Mindegy. Elég drága cuccok, ja. Mindegy. Az... De amúgy azok. Igen, amúgy. Az is egy ismeretlen koncepció, amit ott náluk látunk. Na mindegy. Az Nvidia, ők ugye az AI kapcsán szoktak mutogatni dolgokat alapvetően, illetve most azt látjuk szintén tőlük, hogy a streamingre elkezdtek odafigyelni, de ennyi. Surface Hub. Az lenne? Én arra nagy kijelzőre gondolok, az annyira menő. Ami gyakorlatilag egy iMac, csak... Igen. De mindegy, de lehet, de az tényleg nagyon-nagyon menő, és lehet így rajta rajzolni, meg van hozzá az egy kis forgatós cucc, na, az amúgy tetszik. Képzeljétek, tehát most ebbe úgy gondoljatok bele, srácok, hogy amikor munkaeszközre gondoltak, tehát figyeljetek ide, én most tudom, hogy sokan tudjátok, például a közönségben, ez egy érdekes téma, higgyétek el. Vannak termékkategóriák az elektronikai termékek között, amik úgynevezett konzumer termékek. Ez sok ember úgy fogja fel, hogy igen, azok vagyok a parasztoknak, pedig ez nem igaz. A konzumer termékek azok, amik átlag felhasználóknak valók, ezáltal ugye az árat, azt mindig a piac határozza meg abból a szempontból, hogy éppen melyik modell jelent meg, éppen melyik technológia hol tart, tehát ha bejöttek a 4K-s dolgok, akkor a Full HD az lemegy a csőbe, utána két év múlva olcsóbb lesz a 4K. Értitek? Tehát itt ezek azok a termékek, amik úgymond fogyóeszközök, és nagyon-nagyon gyorsan változnak, és az áruk is nagyon-nagyon gyorsan változik. Vannak a prosumer termékek, amibe alapvetően a Mac-ek is tartoznak, bár szerintem kurvár nem, de vannak bizonyos Mac-ek. Egy kategória, a high-end. Igen, de bizonyos Mac-ek. Igen, nem igen. A legfelső kategória. Megmondjuk például az ilyen high-end hifi rendszerek, stb., amik prosumer termékek. Na most vannak vannak azok a termékek pedig, amik az úgynevezett professional termékek, amik munkára valók. Na most ennek a terméknek az ára, az nem úgy van megalkotva, nem feltétlenül észszerű. Értitek? Tehát ezeket olyan szinten árulják, srácok, ezeket a termékeket, hogy ezeket a termékeket munkára használják azok, akik megveszik, egészen biztos. Ezáltal ugye annak van egy megtérülése, tehát a termék dolgozik. Nem arra van. Tehát ha egy televíziót megveszel, azzal nem fogsz pénzt keresni. Ha megveszel egy professzionális kamerát, azzal pénzt fogsz keresni. Nem ez a mentalitás mögött, csak így próbálom megmagyarázni, hogy értsétek, miről van szó. De amúgy ez teljesen logikus. Ezek céleszközök. Ezek céleszközök. Ja. Ergo, ezeknek az árai elbaszott magasan vannak, valamilyen szinten mesterségesen is tartva, mert egy cég, aki mondjuk tegyük fel pornóvideókat készít, vagy portfólió munkákat végez, vagy mit tudom én, most vagy megveszi, vagy nem. Tehát, hogy így most kell, vagy nem. Tehát ez, de nem az van, hogy most nincs olyan óriási verseny, mert sajnos olyan meghatározó elemek vesznek részt, például kamera szinten, mint a Red, vagy a Sony-nak a jóval kisebb horrasztható kamerái, vagy a Blackmagic, ami egyébként azért van, mert egy olcsó Red, idézőjelben. És ezek megtérülő befektetések. Ezért van az, srácok, hogy egy kibaszott bajonett, például ezen a kamerán, ami most vesz minket, van a kamera, az is kamera, van az objektív, tehát mind a kettő egy elég magas kategóriás ahhoz képest, hogy egy happy hour streamel, de a bajonett, mennyi a bajonett? Az mennyi az a kibaszott speed booster? 200 ezer forint. Igen, tehát ez egy fémgyűrű, srácok, ami azt csinálja, hogy az MFT foglalatra így rácsavarodik, egy 1 centi vastag fémgyűrűt képzeljetek el így, hogy a Canon Obi rámenjen, egy adapter. Igen. Érted? Az 200 ezer. Miért 200 ezer? Miért? Mert leszop, nem tud olyat csinálni, srácok, hanem egész egyszerűen... Kell, akkor ez van. Egész egyszerűen van egy set Canon objektíved, megveszel egy jó kamerát, aminek Micro Four Third-es foglalata van, és azt mondja neked az élet, hogy akarod használni kibaszott objektívet, vagy akarsz venni egy új szettet? Hát ennyi.
Igen. Nem akarod, akkor bazd meg! Ha akarod, akkor vedd meg, baszki! Igen, és főleg, és igazság szerint, hogyha eleve mondjuk Canon objektívekkel dolgozol, és van már egy jó pár, akkor senki sem fog hirtelen MFT objektíveket beszerezni, pontosan. Ami jóval drágább, hanem inkább megveszi ezt a gyűrűt 200 ezer forintért. Így van, de most nem ez a lényeg, srácok. A lényeg az, hogy ez a termék, ez egy olyan termék, ami kell ahhoz, hogy az ember dolgozzon, és muszáj megvegye. Mindegy, mennyibe kerül, meg kell venni. Ja. Na most, hogyha valaki mondjuk professzionális videóvágással foglalkozik, viszonylag nagy felbontású anyagokkal, és mondjuk nem azt vágja össze, ahogy a nagyinak most lett a 70. születésnapja, viszont nagyon sokat utazik, akkor neki szüksége van egy horrasztható workstationre. Nevezzük így. Sokszor neveznek ugye laptopokat, PC-s laptopokat, neveznek úgymond workstationnek, vannak ilyen eszközök, a legtöbben a Mac-et választják. Na most itt kell megértenetek azt, hogy egy 1,7 milliós MacBook Pro-t, 15-ös MacBook Pro-t, aki megvesz, az dolgozik vele, és valószínűleg az első egy-másfél évben megkeresi az árát a Mac. És amikor két évesen lecseréled a faszba az újra, mert egyszerűen neked időt fog spórolni, stb., akkor azt tudod mondani, hogy ez a gép 7 hónapot, vagy 8 hónapot úgy dolgozott, hogy én csak kerestem bele, mert már visszakereste az árát. És ja. Easy. Amikor egy ember azt mondja, hogy meg tud venni 500 ezer vagy 600 ezer forintért egy gamer laptopot, srácok, mondjuk egy Acer Predatort, vagy akár egy bármilyen másik Auruszt, vagy akármilyen gamer laptopot meg tud venni, akkor azt mondja, hogy Isten, milyen hülye fasz vesz, bazd meg 1 millió 7 ér MacBook Pro-t, hát gyengébb a hardware benne. Igen, de értsétek meg, hogy ez a kettő, ez teljesen más. Ja. Ez teljesen más, mert a megtérülése az egésznek, és maga a gondolatmenet, hogy miért választasz egy terméket, egészen másképpen működik. Ez így van. Ezt csak azért mondtam most el, hogy értsétek meg, hogy van egy csomó olyan eset, amikor bizonyos termékek azért vannak úgymond a nem megértett kategóriában, mert az emberek nem értik, hogy milyen célt szolgálnak. És ez ilyen. És hogyha valaki azt mondja, hogy mesterségesen olyan kurva drága a 15-es MacBook Pro, aha, igen. Jó, azt bele kell venni, hogy rohadt drága, az bele kell venni, hogy az SSD a legbaszóbb, ami csak van benne, és a többi, és a többi, de ettől függetlenül mocskos kurva drága. Ja. Mert ott vannak a videók, ugyanilyen hardware van, mások laptop fel annyiért. Van. Így van. Kérdés az, hogy neked megéri az a kibaszott operációs rendszer. Hogy dolgozz vele? Igen. Ez egy ilyen történet, srácok. Úgyhogy csak azért mondtam el, hogy tudjatok róla, hogy ezek ilyen döntések, és amikor azt látjátok, hogy egy kamera milyen drága, amikor azt látjátok, hogy egy laptop milyen drága ebben a szakmában, akkor gondoljatok arra, hogy mennyibe kerül egy professional fúró, vagy gondoljatok arra, hogy mennyibe kerül egy professzionális szerszám mondjuk egy ácsnak, vagy valakinek, aki építkezésen dolgozik, hogy mondhatjátok, hogy mi a kiafaszon vesz 200 ezerért fúrót, mikor a praktikerben 4009 a Bosch. Erre gondoljatok ilyenkor. Ja, de amúgy ez tényleg annyi kategóriára igaz. Mert ez így van. Ez így van. A monitoroknál is ugyanez. Nem hiába kerülnek az ilyen 100% színhű monitorok 300 ezernél drágábba. Ja. Hogyha valaki azzal foglalkozik, és kell neki az, hogy tökéletesen lássa, hogy pontosan milyen szín az, amivel éppen dolgozik, vagy mi az. Igen, csak az a baj, érted, hogy ezért jöttek be ezek az úgynevezett prosumer termékek, mikor az emberek ilyenekre vágynak a semmiért. Igen. A semmiért vágynak ilyenekre. Ja. Azért, hogy legyen neki. Az tényleg azért jött létre ez a kategória. Ez azért jött létre ez a kategória, hogy legyen neki. Én akarom, hogy olyan király legyen, de azért mégis olyan. De na, mondhatom, hogy már majdnem olyan jó, mint a 300 ezeres, igen. Na mindegy, ez ilyen. Ez nyilvánvalóan a telefonra nem igaz. Tehát a telefon az egy egészen más kategória, srácok, mert sajnos ott vagyunk, hogy hiába mondják az emberek, hogy az iPhone nagyon-nagyon drága. Ez így igaz, nagyon-nagyon drága az iPhone. De most már a legtöbb nagyon-nagyon drága. Sajnos itt tartunk. Igen. Amit én egyébként úgy érzek, hogy vannak esetek, telefonok például, amelyek esetében indokolt az, hogy megnövekedett az ára a készüléknek,
az elmúlt 10 évben a kategóriának, a csúcs kategóriának egy bizonyos márkán belül, de azon, de amellett nagyon nagy fejlődésen is ment végig mondjuk egy készülék típus, és megértem, hogy tehát valóban prémium lett. Meg vannak olyan termékek, amikre nem értem, hogy lehet ilyen drága. Mm. Meg mire fel? És ha hiszitek, ha nem, arra fel, mert meg fogják venni. Ez a fel. Ennyi. Ez az oka. És megveszik. Igen. Az emberek. Igen. Amúgy szerintem az, úristen, az egyik nagyon-nagyon jó példa, amit egyébként én is utálok, de te meg főleg utálsz, Pisti, azok a kibaszott világítások, srácok. Ez valami tragédia, ez a kategória, hogyha ebbe az ember belássa magát, hogy mennyibe kerül egy kurva LED panel. Ja, most a stúdióvilágításra gondolsz? Ez is egy ilyen céleszköz, ugye, hogy most kell, vagy nem, bassza meg. És hogyha valakinek kell a jobb megvilágítás, akkor rohadt drága. Tehát iszonyat sok pénz. Tehát úgy érzed, egy ilyen belépő kategóriás LED kis fény, az ilyen 50 000 forint, egy belépő szint. Jó, tudjuk, srácok, hogy lehet alibabázni meg minden, de az egy kicsit másabb. Más. Az egy kicsit másabb történet. Az a más kategória, de egy belépő szintük ilyen 50 körül kezdődik, egy komolyabb meg ilyen 150, meg 200 000 forint, meg akár még több. Ja, igen, ez egy viszonylag egész jó kis LED például, ami most világít ránk. Hát szerintem egy közép, tehát egy ilyen középkategóriás videó stúdióba kiröhögnének minket, ilyen fasságokkal foglalkozunk, mint ez. Igen, ez egy vicc amúgy. Ez van. Ja. Na mindegy, úgyhogy ez ilyen. De mondom, a szakma része. Tehát az egész beszélgetés, srácok, most arról szól, hogy azt értsétek meg, hogy vannak olyan termékkategóriák, amik nem azért drágák, mert azt hiszik, hogy annyira menők, hanem azért, mert munkaeszközök. Ezt értsétek meg. És akkor nem lesz semmi gond. Sajnos vannak olyan gyártók, akik arra híjáznak, amit Sziké is írt, hogy azért vegyék meg az emberek, mert kurva drága, és mindenki tudni fogja, hogy kurva drága. Nagyon sajnálom, hogy ezt kell mondjam, de aki státuszból vesz telefont, az még mindig jobb, hogyha az almán áragad. Mert azt felismerik az emberek. A többit nem. Ő oké, hogy tudja, de ahhoz egy másikkal kell találkozzon, tudjátok. Akinek olyanja van, és így, neked is ilyen van. Yeah. Sajnos nagyon hosszú idő, ameddig kimegy a divatból valami. És még, sajnos még mindig az van. Úgyhogy ez van. Ez... Hát nehéz dolgok van a telefongyártóknak, ja. De én még mindig azt mondom egyébként, hogy még mindig nem annyira gáz egyébként divatból nagyon drága készülékeket vásárolni, amik egyébként csúcs hardveresek, és mondjuk tegyük fel akármilyen Samsungot, Huawei-t, LG-ből legbaszó telefon megvenni, mert ez legalább egy csúcs hardveres baszó dolog. Igen. De számomra 1 millióért táskát vásárolni, azt sosem fogom megérteni. Ja, és azokról sosem beszél senki. Igen, az a baj, hogy nem értünk ahhoz, tehát hogy amúgy se ismerném fel, hogy ez egy nagyon drága táska. De mit tud egy táska, Jani? Jó, az más, igen. Hát beleraksz dolgokat, baszd meg! Hát erre szóltam mondani, hogy ott tényleg a márkát fizeted meg, szóval így igen. Ennyi. Rá van írva, hogy Michael Kors. Tehát, hogy jó, hát ezt hagyjad már a Michael Kors, baszd meg. Vagy mi az Isten? Hát a kódusok árulják a sarkon. Hát igen, a Michael Kors. Mondtam. Baszki, olyan tudtok vannak ilyen szinten, menjél még az adrási. Menjél még az adrási, baszd meg. Találsz ott olyan táskát, baszd meg, hogy örülsz, ha megütnek vele. Biztos vagy benne, de ja. Érted? A Hermészben sál 350 000, és kész. És ott a sál, kész, és ennyi. Sál. Csak annyi, hogy nem szabad hazajönni Magyarországra, hanem ott kell maradni, ahol tudják, mi az. Igen, mert így... Mert akkor... Senki nem ismerném fel, de most vicce kívül. Te is állsz a hárába? Igen, körülbelül ez lenne. Na mindegy, srácok, szóval ezzel is csak azt akartuk mondani, hogy elhülyéskedve a dolgot, hogy abba lehet vinni az 1,7 milliós laptopot. Na kíváncsi lennék egyébként, hogy hányan járnak Hermész oldaltáskával olyanba. Habár, na mindegy. Lehet, hogy vannak olyanok. Néhány fotós biztosan. Lényeg a lényeg, srácok, elképesztő luxus termékek vannak a világon. Az elektronikai termékekkel kapcsolatban legalább annyit tudunk mondani, hogyha valaki divarból vesz nagyon drágát, az legalább biztos, hogy jó. Ja. Nem, mint úgy értem, hogy valószínűleg nem a leggyengébb processzorú telefon kerül a legtöbbe. Igen. Úgyhogy ez van. Kajmán bőrből hajfesték a táska. Hát nem tudom, én nem tudok. Az ilyeneknek sose tulajdonítottam túl egy jelentőséget, hogy most milyen állatot öltek meg a táskáért. Azt persze megértem, hogy most a kajmán bőrről biztos, hogy jóval nehezebben beszerezhető, mint amúgy nem nagyon tudom, miből vannak amúgy a táskák, de mindegy. Hát szerintem a bőrtáskák. Én. Hát szarvas van a bőrben, nem? Mit tudom én, nekem utoljára sose volt. Szerintem abban van. Bőrtáskám. De lehet, hogy nem. Általában abban szokott lenni. Kis boci is rajta van. Marha!
Marha. Szerintem. Meg ez sertés. A... sertés is? Igen? Lehet. Azt talán tudom, hogy valami sertésbőr székem volt régen. Én irodai szék. Talán. Sertésbőr? Talán, aha. Nem tudom. Na mindegy. Szóval az a lényeg, hogy ezek megölik a... megölik az állatokat, ami nem... tehát most nem erről beszélünk, és akkor azért, mert hogy olyan ritka állatból van. Mm. Ez van. Igen, nekem őszintén szóval sose volt ilyen vágyam, hogy valamilyen állatnak a bőréből legyen valami. Tehát, hogy így... Nekem nem ezzel van főleg bajom. Persze, nyilván ez de is, ez is tudom, egy probléma. Ki, de ha én meglátok egy táskát, én most adok neked pénzt, hogy én nem tudok. Én nem tudom felismerni, hogy ez mi. Hát azért az, hogy műbőr, az felismered, nem? Az annyira én... béna, olyan szarul néz ki a legtöbb. Mondjuk lehet, hogy valamelyik jó, de ja. Én nem. Azért a bőrt, szerintem azt fel tudnád ismerni, simán. Mi? Valaki ott megy az utcán, és te meglátod, és akkor tudod, hogy műbőrtáskája van a bőr? De mondjuk, hogy egy boltba bemész, és megfogod. Ja, hát fogdossa a faszom a bőrtáskákat, hülye vagy. Mondom, hogy úgy azért felismerhető. Úgy biztosan. Hát így amúgy, hogy az utcán valaki elmegy, biztos, hogy nem ismerem. Na, most azt mondom, hogy megy valami csaj, mit tudom én egy ilyen, nem tudom milyen faszom táskába, ami most kajmán bőrben van, a faszomból tudjam. Látom, ja, valami gyíkos cucc, bazd meg, karátban is van. Körülbelül amúgy. Ott is van, mindenhol van. Ja, ja. Sőt, ilyen kígyó bőr cucc, a mihány napi vásáron, annyi, mert megbolondulsz. Mindenki jó. Érted? Mindenki jó, az összes. Mindenki jó bőr, ja. Igen. Na mindegy, nem műbőr, vegán, nagyon köszi. Nagyon köszi, így van. Vegán táska? Az. Ja, és ilyen kérdés van. És tényleg. De van ilyen kérdés, mindenre megkérdezik a vegán, mert most már azt tudjuk, hogy ugye nem csak az étel az. Á, igen, tudom. Te tudtad, én tehát szabályosan megfagytam attól, hogy megtudtam azt, hogy a méz nem vegán. Nem vegán a méz. Hát de baszki. Hát miért nem? Érted, elkezdtem utána nézni, és azért nem vegán a méz, mert a méheket olyan körülmények között tartják, ami nem természetes. Így van. Szegény méhek. És Jani, tehát melyik részében nem meríti ki a ki nem szarja le kategóriát ez a témakör? Mármint olyan szinten, jó, hogy mondtad. De, csak most eszembe jutott a vegánról. Bánja a faszom, hogy vegán vagy, nem. De ez az ilyen dolog, hogy valakinek tudod így, képzeld el ezt, itt van, én vagyok, vezetéknevem vegán, vegán István vagyok, hello. És így leülünk, és így, na és mi a helyzet? Bazd meg, úgy ennék mézet, geci. De nem lehet. Mert a méhecskék összehordták. Nem lehet, mert ott abban a fadobozban basszák azt az egy szerencsétlen ribancot 4000-en, és az nem jó nekik. Az nekik rossz. Érted, jön a fehér ember, a füstel? Tiszta KKK. Bezárták nem őket. Nem értem. Börtönbe vannak. Egész nap börtönbe vannak, és ez így van. Srácok, én tudom, hogy mindenki azt várja el, hogy online, az interneten mindenki ilyen rohadt PC legyen. De sajnos mindenki nem rohadt PC. Ez van. Én mondom még egyszer, én alapvetően egy elfogadó ember vagyok. El tudok fogadni gyakorlatilag mindenkit. Csak az elfogadó embereket nem. Tudod, az a mindent. Igen, tudom. Mindent. Tehát mikor én tünde vagyok, imádom Tolkient, van ilyen, tünde vagyok, fel fogom vágatni a fülemet, meg minden. Te nem vagy tünde, te hülye vagy, mint a seggen, bazd meg, és kész, és ezt muszáj neki megmondani, és ha továbbra is tünde akar lenni, legyen tünde, de ha nem mondod meg neki, akkor kibaszol vele, érted? Ki amúgy, igen. Azért a legtöbb ember jav, azért hallgat a másokra. De nem, de érte, ő tünde, és ilyen van, ő tünde lesz. Akkor is a tünde, képzeld már el egy tünde nevű tünde, beszarná mi? Az beszarás lenne. Az a meta? Az meta. Érted? De van ilyen, az a baj, hogy ezt nem lehet megérteni, és mondom, a vegánokkal semmi gond nincsen az égvilágon, mert nekem ne sírjön, hogy mézet akar enni. Az anyád picsájára akarsz mézet enni a vegán vagy. Igen. Ez olyan, mint a vegán fasírt. Na, mi a lónak a faszájára akarsz te fasírtot enni, te ember? Mit látunk a múltkor? 3D nyomtatott vegán steak. Mindegy. Miért akar... De Jani... Rizsből van meg babból. Legyen meg babpüréből, hogy basztál meg a kurva élet, de nem ez a lényeg. Ha valaki vegán, mi az Istennek akar fasírta tenni, érted? Tehát most mondok egy példát, nagyon rossz lesz, és tudom, hogy én vagyok a geci, és engem vannak utálni, de hadd utáljanak. Tehát mondjuk vegánként eszembe jut, hogy én imádom a répa salátát. Érted? Igen. Mondjuk.
valaki elkészít magának egy répa salátát, vagy egy sült répát, vagy egy főtrépát, érted? És úgy megáll elkezdi enni. Na, tegyük fel azt a tézist, hogy én ott ülök mellette, és bekövetkezik a lehetetlen, hogy én megkívánom azt a répát. Na. Érted? Hát most nekem, én nem vagyok húsevő, te csak húsevő ember, de mondjuk, hogy a zöldségekkel kapcsolatban, tehát, hogy én azért szeretek változatosan étkezni, mert ugye ezt szoktad mondani. Igen. És akkor én kitalálom, hogy elmegyünk a reába, veszek egy fél kiló darált marhalapockát. Legyen sertéslapockát. Veszek. És akkor abból tudnék ilyen répát formázni. Érted? Meg veszünk ételszínezéket, és akkor valahogy narancssárga lesz, érted? Valahogy narancssárga lesz, és akkor így tulajdonképpen megsülve lehet, hogy el tudjuk érni azt a narancssárga ízt, és akkor az húsrépa lesz. Oh. És akkor, érted, akkor az úgy... Az úgy már vegán. Érted? Értem. Mert én növényellenes vagyok, érted? De répát akarok enni, de nem tudok, mert növényellenes vagyok, hogy húsrépát teszek. Amúgy pontosan ez történik. Tudom, hogy ez rohadt szélsőséges, és ez nagyon bénán hangzik, de valójában ez történik. Ja. A legdurvább, amivel eddig találkoztam vegán étel, egyébként az Umami burgerben volt, Amerikában, amikor voltunk. Srácok, ott volt rendes hamburger, vegán hamburger, amiben úgy volt megcsinálva a marhahús pogácsa, hogyha belevágták késsel, a közepéből egy kicsit így csordult, mintha vér lenne. Igen, az ilyen céklalé volt. És az a durva, akarnak a vegánok ilyet enni? De az a durva, egyébként tényleg nagyon durván, komolyan, meg az íze is elég húsos volt. Igen. De miért? Miért akarsz húst tenni, bazd meg, a vegán vagy? Mi a fasz bajod van? Igen. Érted? De most komolyan. Nagyon durva. Miért akar? Mi? Te azt mondod, hogy az tök oké, hogy a vegán vagy. Én is azt kell mondjam, hogy tök oké, hogy vegán vagy. Akkor miért kéne neked úgy kinézni, mint aki húst teszik? Vagy én nem is értem. Nem tudom. Ez egy furcsa dolog. Meg tényleg vannak ezek a vegán fasírtok, meg láttam olyan, a múltkor láttam vegán valami párizsit. Meg virsli. Meg virsli. És úgy néz ki teljesen basszus. Tökre úgy néz ki, mint a rendes. Hogy... Félre ne értsetek, srácok, csak hogy a pozitív oldala is legyen. Néztem én nagyon sok ilyen főzőműsort, meg gasztronómiai műsort, amiben a vegán konyháról volt szó. Öcsém, olyan kajákat csinálnak, hogy beszart. Érted? Vannak olyan vegán éttermek, ahova járnak nem vegánok. Mert annyira kurva jól főznek. Igen. Tehát megvan ennek is a módja. De most a vegán virsnek mi a faszom? Mi van? Elveszett már a sali? Nem jó már, unom a salátát. Én is. Engust. Á, fura amúgy, igen, nekem ez. Na mindegy. Gondoljatok arra, eljön az apokalipszis, érted? Megint gyűjtögetni fogunk, ők lesznek a királyok, érted? Hát nem, de most azon gondolkozom, hogy lehet, hogy ez azért is van, mert ugye az ember születésétől fogva nem vegán. Hát ez most már vannak. Hát most már akiket úgy nevelnek, azok igen. De alapvetően ugye nem így volt, és szerintem azért van ez, hogy azért mégiscsak megkívánják a húst. Viccen kívül. Csak ugye ezzel tompítják, hogy veszek egy virsli alakú szóját. Meg lehet, nem tudom, de mondom még egyszer, srácok, tudjátok ti, hogy mi azért beszélünk ilyen dolgokról, ilyen hülyén, mert nem értünk hozzá. Ja, nem. Ez a nagyon-nagyon nagy lényeg, ezért kell vegánnal is beszélgetni majd. Bár azt előre mondom neked, hogy vegán legyen a talpán, aki idejön velem erről beszélni, mert ajjajjajjajjaj, ezzel nekem vannak gondjaim, de most nem ez a lényeg. Az vegán, aki azt választja, hogy vegán legyen. De nekem például amúgy nincs alapvetően ezzel gondom. Ezzel már van, hogy amiről most beszéltünk, hogy ez miért kell. De ez engem most miért érint, nem érint igazából. Ja. Csak úgy maga a tényben, hogy belegondolni, hogy... Igen, de hogy alapvetően teljesen elfogadom azt, hogy valaki nem eszik meg az állatoknak a húsát, mert úgy döntöttek, hogy ez egy ilyen dolog. Hát most oké. Ezzel nincsen semmi. Ez így van, de nem az a van a gondom nekem, hogy én most annyira utálom a vegánokat, hogy én összeveszek egy vegán, nem erről van szó. Nem erről van szó. A határvonalat lépjük át, amikor a beszélgetés úgy kezdődik, hogy te gyilkos vagy. Folytasd! Folytasd, kérlek! Mert az a baj, hogy így indul, és akkor így...
akkor ott már azért úgy felgyűlik némi, tehát úgy a kezdőlökés elég erős. Igen. Így, hogy én gyilkos vagyok. És állatokat eszem. Hát, hogyha így mondod, akkor igen. Tehát az, hogy állatokat eszem, az egy dolog, de hogy állatokat eszel, az már az úgy durvább, legalábbis szerintem. A növények is meghalnak igazából, hogyha megesszük őket. Csak mondom. Hát bármilyen fura, de igen. És a vegánok valójában úgy, tehát én úgy érzem, hogy ők rendkívül előítéletes emberek, mert ők csak az állatokra tekintenek úgy, mint élőlényekre, a növényekre nem. És szerintem ez egy borzalmas dolog. Nem elég PC-k. De most komolyan, répa, hogy jön valaki ahhoz, bazd meg, hogy egy élő organizmust lealacsonyítson egy értéktelen szarrá egy állathoz képest. Mert hogy mi, akik eszik az állatokat, ezt tesszük. Mert mi élelmiszernek fogjuk fel őket, nem pedig élőlénynek. Az nincsen rendben. Amúgy tényleg, ja. A növények is ugyanúgy. Jó, van akkor. Érdekes téma amúgy. Erről viccekívül tényleg lehetne beszélgetni egy olyan, aki ilyen full vegán. Péter Henc, a srácok a növényeknek nincsen idegrendszere? Én meg még nem láttam csirkét szemüvegbe. Kit érdekel? Kit érdekel? Én is láttam. Nem erre van szó. Igazad van egyébként, a növényeknek nincsen idegrendszere. Ebbe teljesen igazad van. Ettől függetlenül élnek. Meg tudod, milyen nincs még a növényeknek? Arca. Arca? Ja, igen. Hát nincs. Én nem ezek semmi ötöm, aminek arca van. Ezt nem maradod még soha? Nem. Pedig ez egész gyakori. Komolyan? Hogy aminek arca van, azt nem eszik meg? Igen, mert nem mondjátok, hogy tőlem maradtatok először. Mondom. Az van. Jó. Nem egyszer. Adom, ezt szokták mondani, így határozzák meg. Mikor megkérdezik, és akkor mit eszel? De ugye a vegetáriánusok meg a vegánok különböznek egymástól. Persze. Akkor ez van. Most buktak le ilyen izék, ilyen insta hősök. Igen. Hát persze, hát ugye mindenki vegán, mert a nélkül kész nulla, tehát nincs követőd. Gondolom. Érted? És buktak le, hogy ez egy-két halacska azért beesik. De a hal az nem, az nem állat. A vegetáriánusok szerint nem állat. Igen. Bizonyos vegetáriánusok szerint. Igen, a vegánok szerint az. A vegánok szerint az. Azért elcsúszik egy-két hal. Egy-két halacska azért bepör. Be. Amúgy ez olyan durva, tudjátok, hogy hány ilyen divat vegán van, bazd meg. Szívják a Big Mac-et, mint a kurva élet. Azt imádom egyébként. A gomba mi? Na ezt nem tudom például, ezt tudjátok? Mert én ezt nem tudom. A gombát ehetnek a vegánok? Szerintem igen, nem? Igen, mert a gomba az egy ilyen hibrid. Nem, most nem is az, csak egy, mert ugye az elvnek eleve nincs értelme, de hogy az lehet enni? Szerintem simán. Gombát igen. Oké. Azt gondoltam. És aki felszedi a gombát, az sincs megfelelő körülmények között? Elmondanám. Szarvas gombát malacsal kerestetik, ott szemben az állat. Ez az. Érted? Erről van. Ott szemben az állat. Az egyetlen malacfajta, akit nem vágnak le még nem tudom hány éves kora előtt, és boldog élete lehet. Nem. Kinozzák, porázon van. Szagoltatják vele egész nap a szarvas gombát. Hát, ez hihetetlen. Érted? Az amúgy annyira menő. Az annyira menő. Gondolj bele, mekkora bossz az olyan disznó, amikor így végigmész, bazd meg, az ólon. Érted? Érted? Így végigmész. Mindenkiben látod az üveges tekinteteket, érted? Hogy a könny így balanszírozik, érted? Még a kis személynek az alján a sír, le fogják vágni, te meg mész, hogy én gombavadász vagyok, geci. Engem nem vágnak le, engem nem esznek meg. Tehát szarok, érted? És így ez a durva, érted? Ez a durva. Mikor így nyomja, érted a izét, a kislány malacot így oda, ismerkedje meg vele. Srácok, ő szarvas gombavadász. Nekem ez volt a mai nap fénypontja, Pisti malac imitációja, tehát ez kész. Tethúsmalacokat láttam? Tethúsmalacokat láttam már? Azok a legbedesszebbek a világon. Igen. Ez azok kész. A legjobbak. Tehát ettől durvább dolgokban nem fog történni velem, ahogy így megy. Rendesen, igen. Ennyi. De egyébként viccig kívül, akkor nem tudom, hogy esznek gombát a vegánok. Lehet, hogy most felnyitottuk a szemüket. Hogy? Hát mert nem ehetnek. De mondom, kit érnek el, Jani? Ki a faszt érnek el? Tehát ha nem esznek valamit, azt valamiért nem eszik. Ha nem azért, mert a malacot sétáltatják, akkor azért, mert mászok most itt a nap az erdőbe. A faszom se tudja. Érted? Ez igaz. Ne egyél! Tegyed tönkre magadat! Én komolyan mondom, ki fogom próbálni ezt a húsevő diétát. Azt a beledöglök.
Hát jó. De most komolyan nem emiatt, hanem tényleg kíváncsi vagyok rá. Na. Nagyon durva ez, de én csinálok húsrépát. Húsalmát. Gyümölcs is kell. Ez jó. Igen. Érted? Ezt így kell csinálni, srácok. Így kell csinálni. Úgy kell viselkedni karnivorként, mint a vegánok, csak fordítva. Amúgy úgy viselkednek, hogy semmilyen növény eredeti dolgot nem esznek majd. Igen, igen. Ez van. Tehát ribáj csak, és néha egy-két tojás. Done. Meg kurva sok víz. Ennyi. Utána meg vegán leszek. Fordítasz. Csinálni kéne egy ilyen challenge-et? Csak hús, és utána csak növény? Nem, az még lehet durva, de hogy egyszer megcsinálni csak hússal, egy ilyen hosszabb időre, nem olyan nagyon hosszú időre, de egy hosszabb időre, meg, és akkor megosztani a tapasztalatokat. Reggeli WC-s fotók. Lehetne. Figyelj, jó. Figyeljetek, srácok, lesz blogom. De vagy csináljuk egyszerre. Én csinálom a vegánt, amíg csinálod a húsost. Tényleg. Én nagyon szeretem a zöldségeket. Ki kéne próbáljuk? Ez nem jó, mert át fogsz baszni. Én biztos, hogy nem baszni. De hogy nem, adjad már magad, bazdeg! Mit csoda, mit nem? Mit? Itt fogok előtted kajálni. Ott fogsz kézifékkel driftelni, bazdeg, a Meki a izé drive-ba így körbe, bazdeg, mint egy állat. Nem, csak egyet! Csak egyet, hát az még nem számít egy. De csináljuk meg, és a végén kiderül, ki lesz. Ki lesz, vagy hogy mi lesz az eredmény. Nem is, ez nem is egy verseny, csak úgy tényleg, hogy hogy érdekel. Jani, azt most nekem csak hús lehet enni, én ez ellen semmi kifogásom nincsen, érted, de hogy te milyen? Csak zöldséget eszel. Nem. Kipróbálom. Én nagyon szeretem. Tényleg nagyon szeretem, én elleszek velük. Kíváncsi vagyok. Csináljuk meg, Pisti. De mennyi idő legyen? Egy hónap? Vagy... Hát annyi szerintem kell legalább. Hát annyi legalább kéne, igen. Annyi legalább kell, mert most egy hét az kutyafasz. Ennyi. És akkor, de várj, nagyon fontos. Vegetáriánusként, vagy vegán? Nem mindegy a kettő. Vegán, bazd meg! A húsevőse! Húsevőcske, bazd meg! Nekem rántottad, ne tudtam volna. Nézd meg. Ne, figyelj, a húsevő diet az nem megbocsájtó diet. A vegán se. Ne vegetáriánuskodjál, én is ilyen húsevőcske legyek? Nem. Nem, jó. Jó. Csináljuk meg. Pisti, komolyan egyszer kitűzünk egy időpontot, és elkezdjük. Jó. Hát most nem, most elutazunk, és ott nem lehet. Majd kint? Majd nem. Nem, ott, kint ott, nem, ott, nem. Ott nem. Habár, nem. Nekem lehet. Nem. Majd azután. Nem, majd. Utána, ma nyáron lesz egy ilyen. Nyáron az egyik hónapot akkor feláldozzuk erre. Szegény Pisti csak húsz fog egyébként szerintem a legmenőbb az tényleg az, amit mondtak a srácok, hogy ezt úgy tudjuk nagyon jól megcsinálni, hogy nyilván erről vlogolni ez lehetetlenség, hanem tényleg úgy, hogy Instára lefotózni minden nap, hogy mit eszünk. Aha. Tehát minden étkezést. Ez elég uncsi lesz, de jó. Nyomjuk. Már hogy uncsi lesz? Hát az embereknek, hogy most sali. Jani, vannak, akik ezen milliókat keresnek. Tényleg? Ahogy minden kajákat lefotózzák? Igen. Akkor csinálj. Vannak olyanok is, akik nagyon sokat keresnek azzal, hogy videózzák, hogy esznek. Jó sok gépünk lesz. Olyan ilyen vegán blogok is vannak, ahol minden reggel lefotózni meg kellett fosott. Látjátok ott ezt a kis barna? Látjátok ezt a kis barna sarkot? Látjátok ott? Az a római. Most próbáltam ki ezt az új salit. Nagyon durva. Igen. De most viccen kívül szerintem, akkor nyomassuk Insta sztoriba. De mi a sztoriba? Ja, hogy ne maradjon ott. De még is el is menthetjük. Csak hogy ne legyen a képek között, mert érted, az úgy van, ott a képeket ne. Uh-huh. Tehát csináljuk Insta sztorit is lementjük. Vagy csináljuk Twitteren, mert ott nem egy accountunk van. Az is jó. Na, hanem mindenki a sajátján csinálja. Mindenki a sajátján. Ja. A Twitter még jobb. De akkor te nem lájkolhatod az én képemet, mert az hús. Jó, viszont te lájkolhatod az enyémet. Nem. De. Hát nem. Miért? Zöldséget nem ehetsz? Hát azért, mert én PC vagyok. Ja, hát te PC vagy. De te nem lehetsz az. Igen, ez igaz. Mert te nem vagy gyilkos. Jó, de akkor úgy kérd csinálni ezt, hogy te nem vagy gyilkos, én gyilkos vagyok, te nem vagy az. Át kell szellemülni, és minden nap el fog mondani, amikor hús lesz, hogy gyilkos szemét. Ekkora volt, koppant! Na jó, nem. Jó, ezt megcsináljuk majd úgy viccből. Tényleg, nem hiszem, hogy túl sok gondunk lenne. Tudom, benne. Hogy nincs köret, tudom, babszer, tudom. Nekem ez sosem volt probléma, mert ahelyett is ettem inkább még egy szeletet. Én beszívtam.
Nem biztos. Amúgy higgyétek el, hogy a húsevő diéta se könnyű. Na, meglátjuk. Fordítva is meg kéne csináljuk. Csillis szósz se rakhatok rá. Mi? A chili? Én. Ja. Hát én rakhatok bármilyen szószt. Te azt jelzi, mit akarsz. Mit igen. akarok mondani? A lényeg az, hogy ezt megcsináljuk most majd nyár körül. Érted? És akkor lehet, hogy majd így ősz körül majd a meccsek a fordítottját. Ó. Én nem tudom. Egyből cserét azt nem akarnék. Egyből cserét azt nem akarnék semmiféleképpen, srácok, nem, az mert az veszélyes szerintem. Az nem jó. Minél valószínűleg nem, a zöldségdiétát én nem élném túl. De ott vannak, nem csak zöldségek vannak. Hát mik vannak még? Gyümölcsök? Van a vegán virsli. Na jó, hát azért na. Tehát azt, hogy most egy hónapra vegán vagyok, attól nem ülök meg. Hát meg kell nézni, hát most azt nem is kell, mert akkor ki kell próbálni, hogy melyik milyen. És akkor rájövök, lehet, jó. Hát ezt lehet enni, meg kell kóstolni. Úgy sem ettem még olyanokat. Igen, tudom, hogy csak sót használtak fűszernek, de sztékre nem is nagyon kell más. Humuszt is. Aj, fúj, de utálom a humuszt. Nyomom a izébe, a kukorica chipsbe. Múltkor vettünk otthonra, mert hogy próbáljuk már ki, hogy milyen. De én mondtam, hogy tudom milyen. De próbáljuk ki, mert izé. Mondom, mit gondolsz, milyen ízetlen püré, bazd meg. Mint a homok cipőkrémmel, nem tudom. Én nem szeretem. Van, aki szereti, én nem szeretem. Nekem nem jön át. Ki kell próbálni mindent. Ez jó, srácok. Megcsináljuk. Eltervezzük, hogy melyik hónap lesz az, és akkor bejelentjük nektek. Viccen kívül ezt megcsináljuk. Én amúgy is kíváncsi vagyok, hogy milyenek ezek a vegán cuccok. Igen, Blind, igazad van. Jani túl fogja érni, sült gumbi tehetsz. Tényleg. Kecsakkal. De jó. Hát akkor ennyi, easy. Csak, de tudja, azt csinálod, na, a mellékelzöltség valami, legalábbis aznap, mert persze, az pont nem, de semmit sem. Igen. Oké. Okay. Na jó, hát akkor ezt így megtárgyaltuk nagyjából. Olyan jó egyébként. Sajtot nem eltek, bassza meg. Mit? Sajtot. Minek akar sajtot tenni? Nem, azt fog nekem a legjobb ilyen ez a sajt. Csoda. De sajtot te se ehetsz, ugye? Mit? Nem. Szerintem se, jó. Elvileg van olyan verziója, ahol bizonyos tejtermékek megengedettek, de a rendesben nincs, úgyhogy nem. Úgyhogy nem. A növényi sajt van. Növényi sajt. Ja, persze, hogy van. Van növényi te is. Igaz. Jogod. A sajt állatéletet, de én úgy tudom, a sajtot se esznek a húsevő diétások. Én úgy tudom, hogy nem. Tejet meg ugye nem eszünk, mert az a kicsinyek táplálására keletkezik, nem azért, hogy az emberek megigyek. Persze, tudom, tejet nem, de teljes dolgot nem eltek. Egy embernél megtenni? De nem is baj. Mert én nekem amúgy... És akkor így kérdezik, hogy már egy embernél anya tejet meginnád? Mert most, hogyha én megeszem a csirkét, az azt jelenti, hogy embert is eszek, vagy mi a fasz? Ha? Na mindegy, szerintük igen. Van ilyen speckó, nagyon drága vegán sajta. Persze, hogy drága. Különben szar. Meg kell mondom, ezen végig melyek az összeset kipróbálom. De képzeld el azt, amikor, mit tudom én, egy ilyen, nem is tudom, mit mondjak. Egy ilyen, például ott van mondjuk egy avokádó, érted? És akkor jön egy fickó, érted? Egy ilyen nagyon baszó vegán specialista, aki addig üvölt hangosan az avokádóra, ami sajt nem lesz. Mert ugye egyébként nem tudom, hogy lehet. És akkor így addig üvölt rá a kurva agyat, legyen már sajt a kurva agyat, és így lehet, hogy csak sajt lesz. Vagy így mondom, hirtelen nem nagyon jut eszembe más, hogy csinál sajtot. Nem tudom. Úgyhogy ez ilyen. Az avokádó nem vegán? Hogy? Mert az avokádó miért nem vegán? Nem tudom, biztos sárkányok tolják. Nem tudom. De miért? Valami rovar porozza be az avokádót, aki rosszul érzi magát? Nem, a sárkány tojás, mondom, nem tudom. Sárkány fogalm tojás. Sincs. Lehet. Lehet, hogy van arca. Ott van. Köszi Sonzi, azt mondja, mert szállítják a méheket a beporozásához. De a többi növénynek nem.
Van olyan, amelyik, amelyik széllel... Mi a várják? A vegánok csak széllel beporzódós cumót nyomnak. Tehát amit a méhek poroznak, de azt nem eszik meg. Azt nem. Tehát amiatt... És honnan a faszomból tudjam, hogy mit poroz be a méh, bazd meg? Hát, na ez az. Na jó. A vegánok mézet se esznek. Igen, tudom, ezt elég velősen kitárgyaltuk. Igen, azt tudjuk. De a méz nem avokádó. Érzésre, Bláj? Érzésre? Csak azt mondja, hogy hatalmas területen termesztik, ami a divat étel, és stresszeli a méheket a szállítás. Várj egy kicsit. Igen. Várj egy kicsit. Most már értem, azt hiszem. Szóval stresszesek pillanat, a méhek. Pillanat, itt írta, ki írta, várjál. Bálint Jenő. Aha, tehát, hogy a méheket oda szállítják. Igen. Az ültetvényre. Tehát, hogy ez nem természetesen történik. Nem, hogy oda viszik. Á, értem. Oda viszik a méheket, és a méhek szarul érzik magukat, mert stresszes a szállítás, meg új hely. De a méhek, hol vagyok? Jó, Jani, most elbagatelizálva a dolgot, gyakorlatilag jó van, akkor, hogyha avokádóból üvöltött vegán sajtot találsz, nem ehetsz, bazd meg. Nem ehetsz, az se, geci. Az se vegán. Jó, most már figyelj, most már így fogom olvasni a termékeket. Avokádó van benne, vagy nem? De majd megyünk együtt kajálni étterembe. Azt látni akarom, röhögni fogok. Mert hogyha én azt mondom, hogy szeretnék kérni egy esztéket, csak nem kérek hozzá tököletet. Az úgy oké. De majd, amikor te. És ez, na, ugye ezt tartalmaz valami átjel. Érted? Mert én azt mondom, egyszer nem kérek hozzá köretet, és viszlát. Érted? Jani? És ez, nála, ugye ez, ebbe van. Látom, hogy van itt ez a mozzarellával töltött csirkemell, hogy ebbe állat van. Van benne állat? Aminek arca van, olyan van benne? De arra, hogy van valami vegán étel, és tudod, ha nincs, ilyen szar helyet. Ez nem igaz. Azt hittem, hogy ez Magyarország. Az 2019 van. Igen, azt hittem, hogy itt modern világban élünk, kurva anyják. De amúgy megoldják, Jani. Gondolj bele, megoldják, érted? Hozzam azzal a befolyapakozott 236-os jégsát, azt így lerakják a tajzat. Körülbelül. Sorborsot barácsolsz hozzá? Szeretnél? Amúgy biztos, hogy... Meg egy pohár vizet. Szívás. Úgyhogy ez ilyen. Na mindegy, de azt mindenképp kell csináljuk, az nagyon jó. Jó. Tehát akkor biztos, hogy április az offos, a május-június az jó lehet, a július az offos. Az biztos. Igen, persze, igen, a július offos, majd augusztus. Augusztus, vagy lehet szeptember is, majd megbeszéljük ezt a dolgot. Valamikor, kitaláljuk, srácok, jó lesz. De tök jó lesz, mert bemegyünk étterembe, tudod, és így előre megyek majd, és szólok, hogy hello, 4 emberre szeretnék kérni asztalt, meg ő vegánul bejöhet. Ez jó. Ez nagyon nem jó. Szóltunk előre, mikor foglaltuk, ne haragudj. Nem, vicc. De meg fogjuk csinálni, csak úgy viccből. Meg, tényleg meg. De mondom, hogy srácok, hülyéskedünk, tehát a vegánok sértődjenek meg. Meg fogjuk csinálni, srácok. Át fogjuk értékelni ezt a dolgot, szerintem, hogyha benne leszünk. Legalábbis én szerintem biztos. Főleg amiatt is, hogy mekkora szopás szerintem vegán kajákat találni. Az alkohollal? Mi a szitu? Hó, álljunk meg! Valaki ezt tudja? Ez alkohol vegán-e? Nem, leszarom, hogy vegán-e, bazd meg! A húsnevű diétában lehet-e sört inni. Carnivore diet beer. How do you combine alcohol and the carnivore diet? Várjál! A vegánok tudom, hogy isznak, úgyhogy amik én úgyse iszom, szóval mindegy. Mi? Figyelj, Pisti, hogyha nem lehet, az én ivási jogomat átadom neked. Úgy szoktam inni. Ilyen képességeket kéne egymásnak adogatni. Itt van, carnivore diet, what to eat. Meat.health. The carnivore equation. Hús meg víz. Igen? Hát akkor az annyi. Ne magyarázzál. Nincs sör. Azt mondja, hogy everything that is not meat. What to avoid? Alkohol. Mi? Egy hónapig nem lehet inni, Pisti. Egy hónapig nem fogsz inni. Jó. Se kávé, se sör. Kávét azt tudtam.
Oké. Az kemény lesz akkor. Na de hát ez van! Kipróbáljuk. Igen, a kávé meg a sör az gáz. Hogy az nincs, az elég gáz. Igen. És egy cigi. Kiderül, hogy lehet, hogy inkább a vegán diétát választja. Bár a dohányleveleket lehet, hogy hernyók rakták össze. Ki tudja. Pirát! Ú, most ezt is tudjuk, hogy Amerikában már úgy hívják, hogy Zero Carb. Vagy ZC. ZC! Azt a kurva! Nem, azt lehet. Cigizni lehet. Ah, azt lehet. Azt lehet. Jó, hú, semmi gond. Oké, na, srácok, energiaital, azt akkor se innék, bazd meg, hogyha késsel nyitnád fel a belemet, vagy kampóval, mint William Wallace-nak, vagy ki a fasznak. Hú, srácok, igazatok van, most így változik az étterme sztori, leszek egy salátát, és egy pohár sört. Mellé kérek. Te fasz! Pisti meg sztékezik egy pohár vízzel. Ez kurva jó. Na jó, az a baj, hogy nem szeretem annyira a sört, mert nem fogja neked csinálni. Nem, nem. Jó lesz, srácok, ezt tényleg betervezzük. Ezt erre az évre, ezt ki kell próbálni. Ez amúgy tök izgalmas kísérlet. Valószínűleg nem fogjuk annyira élvezni, legalábbis én biztos nem, de jó lesz. Azt írják amúgy, hogy vegánok nem isznak. Olyan nincs. Komolyan nem isznak, hogy nem? Hát miért nem? Hát abban nincs semmi. Mi? Biztos, hogy azzal nincsen gond. Nekem van olyan vegán ismerősöm, aki iszik. Akkor lehet, hogy rosszul csinálja. Nekem meg van olyan vegán ismerősöm, aki iszik húst. Mondjuk az egy kis másra. Nem ér! Zavar, amilyen? Ki vagy tő, megmondjad neki, mit csináljon. Jó, meg lesz ez. Meg lesz. Még nem tudom, mikor, de meg lesz ez. Kitaláltuk. Meg lesz ez. Jó van, srácok. Izgalmas. Igen. Izgalmas lesz. Nem lesz veszélyes lenyebbé. Easy. Easy. Érted? Easy. Amúgy is láttuk minden nap. Valami gond van, szóltak. Hogy nézel már ki? Igen, igen, érted? Igen. Easy. Jó. Na, srácok, legyen ennyi elég. Sajnos még van dolgunk ma. Van, nem kicsi. Hát amúgy de. Gondolj jelentőségére, Jani. Valójában semmi. Jelzésértékű csupán. Na, itt van. Ennyi. Úgyhogy na, ennyi. Srácok, úgyhogy mi már ma megyünk fel, ez egy délután szünet lesz, ezt bele is írtam a menetrendbe ma reggel, tehát délután nem lesz stream, megyünk fel, mert ugye a rendezvény helyszínt építeni kell. Van nagyon sok dizájnerem, amit ugye még Jani most... Még csinálok, még ott fogjuk így beillesíteni őket. Meg mit tudom én, úgyhogy még van dolog vele. Elég, úgyhogy ma azt fogjuk csinálni, úgyhogy ma már nem leszünk. Jó hétvégét mindenkinek, és akkor holnap találkozunk vagy élőben, vagy nem élőben. De mindenképpen talizunk holnap. Én nagyon-nagyon várom, srácok. A helyszín az még nem változott, tehát ugyanaz. Egyetlen egy dologgal egészült ki tegnap a cím, aki mindegy. Menjetek fel az Eventbrite-os oldalra, hogyha megvan még a link, és ott az új frissített cím. Ami ugyanaz, csak oda van írva, hogy melyik bejáraton kell majd begyertek, ennyi. Majd ezt erre lesetek rá. Igen. Nagyon szépen köszi. Holnap, tehát jövünk, srácok, valószínűleg ilyen 10-30 körül már kezdődni fog a stream. Reméljük. Úgyis lesz az elejének is ilyen visszaszámlálás, vagy stb. Valami hülyeség, úgyhogy majd mindenképpen gyertek és nézzetek be. Szerintem jó lesz. Igen, első körben úgy éreztem, hogy ekkora fasságot nem lehet kérdezni, de látom, hogy megkérdezték, úgyhogy elmondom, és most már logikus is, tehát mi streameljük a rendezvényt. Tehát ezen a csatornán ezen lesz, lesz a stream. Ezen a csatornán lesz a stream. Igen. Itt lesz, mivel hogy ez egy általunk szervezett rendezvény. Így van. Úgyhogy mi streameljük, itt lehet majd nézni. Ez az egyik dolog. A másik dolog, mindenki, aki leírta a chatben, hogy Sekiro, azokat látni se akarom soha többet. Sajnos. Mert igen. Ez most egy végtelen szembelés, hogy én hétfőig tényleg nem fogok hozzányúlni, és ez... Na, mindegy, cső!
Hétfőn Sekiro, és YouTube-ra természetesen minden fel lesz töltve, srácok, mint ahogy eddig is. De ezt megbeszéltük, hogy erre nem válaszolunk többet, mert ilyen... Na mindegy. Ilyen vegán dolgot senki nem kérdezett még. Okay. Szevasztok, szép napot nektek, srácok. Holnap talizunk. Nem zsitjál. Nyom ki!